Kedvesem, gyere! Pap is lesz koborsó, ravatalj rászlöpön, akkor is virág vár, virág és koporsó, virág és fák alatt, utam az utolsó. Jöttök, itt van a szemem. Utolsó vasárnap! A következő dalcímen 27 év. Csapaj, nyomjád Józsit! Hogy én csinálom a szígyet, anya, itt ő is masszívan szívna. Mikor megyek haza, a tekintetem kevésbé tiszta. Nem tudom, hogy van a picsában. Megjelent egy yeti lábnyom. Ezt konstatálom. Félre hegy a finga nyomassan, hogy gyerünk! Helyen megkapott. Kutya, cica, mérési higa, IKEA praktikárba, Max és Kika, analóg műszerekkel Gagarin és Pika. Itt állok akkor minőn, de hol van itt egy kuka? Noémi. Jaj, milyen? Tarantula, magyar. Nem, teréz anya. Szia! Hogy érzed magad a fesztiválon? Szuper! Változtatnál valamint? Nem. Tökéletes minden? Sziasztok, hogy érzitek magatokat? Gyanta azok. Azt is kell. És ti? Hát mi nagyon jól érezzük magunkat. Tök jó a bulás. Fasza? Oké. Kérdezhetnénk? Nem. Miért? Nem. Miért nem? De. Igen? Nem. Akkor kapd be. Szeretem a kockás lábú sárga vízilovat! Hallottuk, hogy még egyszer szóljál már erre a köcsökre. Mi van? Nem szóljon! Hagyaba! Azt mondja, Zinzi! Bóbita táncol! Körben az angyalok ülnek! Békahadak fuvoláznak! És Nicole Kidman disznót vág! Benni, hogy érzed magad? Egyelőre nem. Hogy érzed magad? Én most nem érzem magam sehogy tulajdonképpen. Tűz a nap, kb. 60 fok van. Itt a szargitáromon próbálkozik valaki játszani, nem tudom. Ennyi? Még a sor is meleg, bazd meg! Nem éri meg! Nem éri meg! Azt meleg! Milyen frissen csapoz. Bazd meg! Szia Csabi, mondj valamit a nagy közönségnek. Mit? Mondjuk, hogy beszarta. Nem tudom. Óta szarnyi kétszer. Kibaszottul meleg van, kurva sok a sáta, nem lehet mozogni. Ez az egyik dolog. Na jó, azon kívül. Keveset ittunk máma. Azon kívül. Azon kívül
Kurva jó a parti. Azon kívül... Azt is mondjad bele, légy. Ja, szeret vissza a hangot. Hát azon vagyok, de kösz. Let's get to fucking party! Ne Léci, akkor vagy gyere ide, vagy Léci, ne csináljuk ezt. Ez a foszagat tetszik. Na, mi van? Lehet már végig? Baszd meg! Ez... Hallod, Léci, ezt lerak. Mert hogy a dagadságot nem szabad.